ugye megszerezték a vezetést, utána úgy érzem, hogy mintha mi nyugodtunk volna meg ettől a góltól. Elkezdtük játszani, elkezdtünk egy kicsit úgy, tehát érzem egy kicsit úgy biztonságibb játékot játszottunk, tehát védekezéssel elég nagy hangsúlyt fektettünk, hát ezek után persze menni kellett előre, kicsit bátrabban játszottunk, aminek meg is lett az eredmény, igazából megfordítottuk a mérkőzést. Úgy érzem, hogy az Újpest a végére talán egy kicsit elfáradt, tehát mintha mi jobban bírtuk volna a végét, és ugye 2-1 után egy Csiki Norvi csodálatos gólt rúgott, nagyon járt már neki ez a gól. Utána én már, hát így utólag szintén szóval lehetett érezni, hogy menjünk a mérkőzés, mert annyira egybe volt a csapat, annyira akartuk a győzelmet, és az Újpestben már úgy éreztem a pályán, hogy nem volt több. Sajnos úgy éreztem ott, mert ugye én adtam be a szögletet, és úgy voltak azok a fejes helyzetek, tehát ugye eléggé vonalba voltam, tehát én akkor egyértelműen gólt láttam, tehát ezt nem is értem, hogy a partjelzőt hogy hibázhatott. Nagyon örülök annak, hogy ez nem befolyásolta a mérkőzést, mert ugye ez a játékvezető nem vezette rosszul a mérkőzést, ezt kivéve, tehát teljesen rendben volt, úgy érzem, hogy nem voltak nagy hibák, tehát nem lehet a bíróra szemrehányást tenni egyáltalán, hát ez sajnos elég nagy hiba volt, úgy érzem, de még egyszer mondom, hála jó Istennek, hogy nem befolyásolta a mérkőzést.